Először is megmutatom a hirdetéseket, miközben a háttérben amúgy tesztelem a megvásárlás után, hogy valójában tényleg hibások-e a PS2-k, amiket vettem. Lehet látni mind a két hirdetést, 4500 forint volt darabja, ezeket lealkuttam kábelek nélkül, kontroller nélkül, elméletileg nem működőnek eladva. Most itt egymás után bedugdostam őket, és megnéztem, hogy bármelyik olvas a lemezt, vagy egyáltalán bekapcsol először, mert nem voltam benne biztos, hogy működnek. Szokásos Final Fantasy X lemezzel tesztelünk. Ez lett a baseline nagyjából a teszteléshez az összes konzolnál. Ugyanúgy körkarcos a lemez, és hogyha ezt be tudja olvasni bármelyik PS2, akkor azt úgy titulálom, hogy az működik. De az első kapásból semmit nem csinál. Ennél lehetett hallani hangokat, hogy próbálkozik, de ez egyáltalán nem olvasott lemezt. Aztán kipróbáltuk a másodikat. Ő is bekapcsol, ami hát már jó jel. Legalább nem a táppal van a baj. Aztán nézzük, hogy olvas a lemezt, vagy egyáltalán mit csinál. De ő fel se pörgött. Próbálkoztam még párszor, megnyomkodtam itt-ott a házat, de semmi. Úgyhogy ő teljesen halott volt olvasás szempontjából. Szépen fölírtam. Természetesen minden 4-re fölírtam, de itt most csak ezt a 2-t mutatom, amivel ma dolgozni fogunk. Fölírtam, hogy egyik sem olvas lemezt. Amint az látható is, mindkettőt itt megmutatom. Rendeltem, ugyan végül AliExpressről kellett. Hetekig vártam vele. Hetekig vártam, hogy Vinteden megjelenjen az a lézer olvasó fej, ami ezekben a PS2-kben van. És természetesen, amikor megrendeltem, utána rá pár napra megjelent egy eladónál, Vinteden, ráadásul magyar eladótól, tehát még közel is volt. De hát Aliról megjöttek. Ugyanez, amit Vinteden árultak, de megvannak. Hetekig vártam, ha megjelenik, de mit ad Isten. Mégis Aliról kellett jönniük. Árban nagyjából ugyanaz volt, minőségben hát, ki tudja. Amint látható volt, azért a dobozok elég össze voltak nyomva. A posta nem nagyon bánt jól velük. Féltem amúgy, hogy a lézer megsérült, ugyanis ugye itt ez a mozgó alkatrész, mutatom közelebbről is, ugye itt a lencse rajta, ez nagyon-nagyon érzékeny. De kiszedjük és kicseréljük. És én őt egyszer, kétszer, háromszor, négyszer már szétszedtem, és finom hangoltam magát a lézert. Ugye lehet állítani a hátulján a CD-DVD olvasásnak az ellenállását, hogy mennyire hajtsa meg a lézert. Sajnos több próbálkozás után arra jutottam, hogy ezt a lézert bizony ki kell cserélni. Úgyhogy most így is teszünk. Aztán most, hogy kiszabadítottuk a helyéről, lássuk, hogy mivel van dolgunk. De előtte egy kis hekkelés. Ugyanis nagyon apró alkatrészeket kell méregetnünk, és mivel nincsen másik csatlakozóm a multiméterhez, de varrótű van itthon, ezért összehekkeltem a multiméteremet varrótűkkel, hogy lehessen pontosan mérni apró alkatrészeket. És mivel van hozzá ilyen gumivédő, toldat, akármicsoda, ezért ez elég egyszerű volt. Maszkolóragasztóval is megpróbáltam, hogy is működik, de így egyszerűbb és nem kell ragaszgatni.
Az eredmény igazából ugyanaz. Aztán nézzünk egy kontinuitást. Ha sípol, azt jelenti, hogy érintkezik, és bizony sípol. Úgyhogy folytassuk is azzal, hogy megmutatom, hogy mit kell mérni. A két finom hangoló csavar alatt lehet mérni az ellenállást, hogy a lézer mekkora feszültséget kap. És van egy gyári érték, na most ezek már teljesen meg vannak húzva. És amint azt észrevettem, a működő olvasón is teljesen eltérő értékek vannak a gyáriakhoz képest, de azok olvasnak. Ezeket kipróbáltam, pontosabban ezt a lézert, amit most mértem, kipróbáltam, teljesen meg volt húzva, nem olvas. És nézzük meg, hogy az új lézer hogy van behangolva, viszont mivel még össze van forrasztva a végén, ami meggátolja azt, hogy kisüljön, miközben szállítva van, ezért valószínűleg a mért érték csökkenni fog, ha egyáltalán lesz mért érték. És amint az látható, eléggé ugrál, ugyanis még le kell forrasztanunk róla ezt a forrasztást, amit összeforrasztanak ilyenkor rajta. Mutatni fogom, nem tudom elmondani magyarul, hogy mi ez. A lényeg, hogy azért forrasztják össze azt a 3 pint a másik oldalán a szalagkábelnek, hogy nehogy ki tudjon sülni, és megsérüljön a lézer szállítás közben. Mutatom is, hogy erről van itt szó. Ezt fogjuk szépen eltávolítani. De előbb szedjük szét a másik lézernek a házát, és szedjük le róla az olvasófejet. Apró műtyűrcsavarok, de igazából ez a fajta lézer elég könnyen szétszedhető. A másik macerásabb, azon 2 sín van, de ezzel majd később találkozunk. Most csak szépen meg akarom mutatni, hogy így kéne kinéznie ott a forrasztásnak a szalagkábel végén. Semmi extra. Annyi, hogy óvatosan kell leszedni róla majd, nehogy megégessük a szalagkábelt, ugyanis ez elég könnyen szétég. Úgyhogy épp ott csak finom hozzáérintés. És ez az on szippantó valami, ami eltávolítja. Igazából az se kéne hozzá, mert hogyha le van tisztítva a pákának a vége, akkor simán lejön magától is, de biztosra akartam menni. Úgyhogy szépen fel is rakom erre az univerzális csipesz tartó akármicsodára. Aztán szedjük le. Gyorsan megtisztítom a pákának a hegyét, úgyhogy már fel van hevítve. Biztos, ami tuti. Legutoljára szerintem még műanyag is olvat rá. Aztán egy apró érintés. Majdnem. Még ott maradt 2 ponton összeért. Még mindig összeér egy kicsit. Harmadszorra is béna voltam. Most még egyszer pákatisztítás. És magától lejött. Így kéne kinéznie. Mutatom közelebbről is. Itt, hogyha biztosra akarunk menni, akkor kontinuitásra meg lehet nézni, hogy biztosan nem érnek össze a pontok, de ránézésre látszik, hogy nem, úgyhogy nem is nagyon foglalkoztam vele. Úgyhogy folytassuk is a finom hangolással. Mindenek előtt célszerű megjelölni a csavarokat filccel. Én itt Sharpie-val csináltam, hogy tudjuk, melyik állásban volt legelőször, hogyha véletlenül vissza kéne állni alapállásba. Viszont nagyon apró pici mozdulatokat kell csak rajta csavarhúzóval fordítani. Nagyon érzékeny ez a
az állító. Az értékek, amiket kimértem egy működő lézerem, az 550 a CD olvasón és 850 körül a DVD-n. Na most a gyári értékek azok 1000 és 1500 körül vannak. Ezek ohmban természetesen. Itt most a CD-n 340-et mérek, a DVD-n pedig 890-et? 540-et, jó. Úgyhogy mind a kettőt szépen hangolni kell. Ugyanis jelenleg eléggé meg vannak húzva. Aztán finom hangolunk. Balra fordítva növeljük rajta az ellenállást, óra irány, tehát jobbra fordítva pedig csökkentjük. Itt azért ez elég pepecselős, hogy eltalálni azt, ami úgymond megfelelő lesz majd olvasáshoz. Úgyhogy ez elég unalmas. Ez a CD az nagyjából jó is lesz, 590, és nézzük a DVD-t. Ezen egy kicsikét azért húzni kell vissza, mert most jelenleg nagyon-nagyon erősre van állítva. Olyan 8, 50, 60 köré szeretném. Itt most kiló ohmba számolt, de ez 690 ohm volt. 0,69 kiló ohm. Néha érdekes a multiméter, hogy gondol egyet és átvált. 870 ohm, így nagyjából jók is leszünk. Szerintem így olvasni fog, úgyhogy be is szereljük. Mindenek előtt viszont ezt meg kéne pucolni. Ez a csigahajtásnak a vezetője. Azért az évek alatt összeállt rajta a reteg, de egy törlés a rongyal, és olyan, mint hogyha új lenne. Aztán rátesszük a sínre magát a lézert. Aztán nagy nehezen kitalálom, hogy melyik irányba kéne lennie. És jöhetnek a műtyűr kis síntartók. Annyira amúgy nem vészes, csak odarakni először nehéz a helyére. Aztán, hogyha a csavar benne van, igazából magától a helyére áll. De amint ez látható, amint odarakom, konkrétan hozzátapad az ujjamhoz. Aztán rájöttem, hogy előbb a sínre kéne rátenni magát a műanyagrészt oldalt. Úgyhogy csináljuk újra. Aztán gyorsan össze is dobom. Persze, mivel annyira bezumoltam, ezért nem is lehet látni, hogy alul mi történik. De igen, visszaraktam a síntartókat alulra is. Aztán felrakjuk a csigahajtásnak a vezető karját, és jöhet egy kis szilikonolaj. Szépen óvatosan bele szoktam fújni ebbe a kis tartóba, és onnan főpiszkálóval kenem föl, ahova kell. Szépen finoman, nehogy lefolyjon. Ezt az előző videóban is mondtam. Épp csak annyit, amennyi kell. Sokszor a kevesebb a több. Természetesen balfaszkodok, mert oda csíptem a rongyot, aztán rájöttem, hogy most már nem is kell. Aztán amint át van kenve, alaposan átmozgatom, hogy tényleg mindenhova fel legyen kenve a szilikon, átjárja magát. Aztán szereljük is össze, és nézzük meg, hogy működik-e. Most a kedvenc részem, visszadugni a szalagkábelt az olvasófejbe. Hát már annyiszor csináltam, hogy van rá technika. A legjobb az, hogy mindegyik modell között másik olvasófej van és másik csatlakozó, ez még talán a könnyebbik.
De a második PS2, amin dolgozni fogunk még a mai videóban, azon még rosszabb. Ezen billenős csatlakozó záró van, a másikon pedig csúsztatós. A csúsztatóst visszarakni egy kézzel nem épp egy álom. Szépen visszadugom a szalagkábeleket. Természetesen a fele megint nem látszik. Viszont legalább jól mozog az olvasófej. Aztán jöhetnek a csavarok. Most egyelőre csak nyitott házzal fogunk tesztelni, úgyhogy többi csavart nem rakom be, csak a lézertartót. És mindenek előtt izopropil alkohol, főpiszkáló, és nagyon-nagyon óvatosan megtisztítjuk a lézernek a lencséjét. Tehát semmilyen nyomás, épp hogy csak hozzáérintve, nem eláztatni, óvatosan áttörölni egyszer nedvessel, utána pedig szárazzal. Megvártam, még úgy megszárad, kicsiket kifolyogattam, úgyhogy tesztelhetünk is. Elég meglepően jól működik amúgy ez a HDMI átalakító, soha nem gondoltam volna. Csak annyi, hogy iszonyat macerás bedugni a tápkábelt, amikor ez csatlakoztatva van. Próbálom úgy beállítani a PS2-t, hogy látszódjon az is, és a képernyő is egyszerre. Aztán jöhet a szokásos Final Fantasy X DVD. Amint lehet látni, ezért eléggé körkarcos. És amint azt kiderítettem, pont a modolt PS2 volt, amelyik széthúzta a lemezeimet, miközben teszteltem legelőször. Érdekes módon a többi nem működő egyáltalán nem bántotta a lemezeket. Amint az látható, először csak pörgeti a lemezt, itt ezért párszor újra kellett indítanom. Valószínűleg még furcsa volt a lézernek. De 2-3 újraindítás után amint ez látható, halállazán olvassa a DVD-t. Kamerán kívül kipróbáltam CD-vel is, és azt is simán viszi. Úgyhogy működik, rakjuk össze, és nézzük meg, hogy ténylegesen mindenféle külső behatás nélkül működik-e úgy, mint egy PS2. Ugye itt gondolok az érzékelőkre a házon. Úgyhogy gyorsan össze is rakom. Itt mutatom, hogy ezek a csavarok jöttek ki, és természetesen a BIOS elem, vagyis hát a CMOS elem, amit én már kicseréltem, amikor a legelején szétszedtem magát a konzolt. Ebbe egy gyári Mitsubishi volt még. Ez is olyan konzol volt, ami még rajta volt a garancia matrica, úgyhogy én nyitottam fel először. Kuka az elem. De ő is szépen teljesen át lett tisztítva kívül-belül. Darabokra volt szedve. Úgyhogy itt igazából már csak az utolsó lépéseket mutatom. És neki kivételesen nincsen mocsár szaga.
Persze kihagytam egy csavart, úgyhogy újra szét kellett szednem. Pont a controller portoknak a leszorítójánál egy búbos csavar kimaradt. És persze mikor vettem észre, akkor, amikor már az összes többi házcsavar bent volt. Teljesen amatőr vagyok. És nézzük meg, hogy így, hogy össze van rakva teljesen, működik-e úgy, ahogy egy konzolnak működnie kéne. Ugyanaz a lemez. De most még kontrollert is dugok be, hogy ténylegesen lássuk, hogy elindul-e a játék. De amúgy kérdés nélkül el is indul. Mutatom közben a már megtisztított és javított kontrollert, hogy ez is tökéletesen működik. De erről majd egy külön videóban, ahol nem csak azokat a kontrollereket, amiket vettem, hanem néző kontrollerért is fogom úgymond tisztítani és javítani. Ezek a felvételek már rég kész vannak, csak külön videójuk lesz. Viszont amit az látható, a konzol közben tökéletesen működik, elindult a játék. Úgyhogy ki nem hagyhatjuk, leszedjük a diagnózist jelző maszkolóragasztó feliratokat, vagy minek hívjam, és felírjuk rá, hogy mi a végkimenetel. Aztán folytassuk is a második PS2-vel. Azaz a neve alapján második, ugyanis ez már a harmadik, amit javítunk. Neki ugye az volt a problémája, hogy fel se pörgette a lemezt. Viszont előbb azt is látnom kéne, hogy egyáltalán olvas-e lemezt. Kicsikét akadozik az olvasófej, miközben mozog. Ez természetesen egy másik fajta lézer, mint amit én rendeltem, úgyhogy ez egy nagyobb kihívás lesz. Ezt 6. haszakad meg kell javítani, anélkül, hogy ki tudnám cserélni, ugyanis ez, amint látható, 2 sínen mozog, a másik féle egy sín, és hát maga a ház csatlakozója nem kompatibilisek. Ez egy teljesen más olvasófej. De hát annál inkább motivál, hogy ténylegesen meg kell javítani, és nem csak csere. Úgyhogy itt azonnal kezdünk is ellenállásméréssel, hogy lássuk, mennyire van elállogatva maga az olvasófej. Itt más a csavaroknak a kiosztása, és itt azért én egy párszor kibe raktam a lézert. Ugyanis nagyon sok pozícióban és ellenállással kellett kipróbálnom. Mindig csak a CD-ket akarta olvasni, a DVD-ket nem. Tehát a CD része jó volt, a DVD ez meg kuka. Amint az látható, úgy nagyjából ugyanazokat az értékeket állítottam be, mint az előzőnél, meg hát a működőnél, de hát ezt most így finom hangolgatom. Ugye itt is megjelöltem a csavarokat, mielőtt elállítgattam őket, hogy tudjam, hogy honnan indultunk.
Aztán, hogy biztosra menjünk, azért izopropil alkohollal itt is áttisztítom a lencsét. Ugye addig nem akartam nekiállni teljesen szétszedni és megpucolni magát a mozgó alkatrészeket, magukat a mozgó alkatrészeket, amíg nem vagyok benne biztos, hogy működik, és igazából nem egy halott lézeren dolgozom, de természetesen miután kiderül, hogy működik vagy sem, utána már eldönthetjük, hogy kipucolom-e. Úgyhogy szépen rakjuk is vissza a helyére. Amint azt mondtam az előzőnél, a kedvenc részem ez a szalagkábel. És ezen a fajta olvasón megint csak másik a csatlakozó, ugye ez a becsúsztatós, ezt sokkal nehezebb eltalálni, mint a lezárósat, viszont itt mákon volt. Elsőre bement. Amint meg is lepődtem. Úgy Isten tudja már hányadik kiszedés és berakás után vagyok. Amint azt ugye mondtam is, hogy többször kellett állítanom az olvasófejet. Miután az összes szalagkábel a helyén, jöhetnek a csavarok. Aztán gyorsan teszteljünk is. Itt eléggé biztos voltam benne, hogy működni fog, úgyhogy kontrollerre kezdtem. Elsőre azt hittem, hogy még mindig nem jó, ugyanis bejött az almenü. Aztán meglepetésemre elindult a játék. Itt még mindig lehet rossz, de hogyha feljön a Square Enix felirat, bocsánat, Squaresoft felirat, akkor az azt jelenti, hogy elindult a játék. És amint az látható, megy. Úgyhogy működik. Ezen felbuzdulva rakjuk is össze, ugyanis akkor működik, hogyha mindenféle külső behatás nélkül olvassa a DVD-t és elindul a játék. Szépen külön vannak szedve a csavarok, amúgy az összes konzolhoz, mindegyiket felszoktam címkézni. A laptopokból tanultam, ugyanis ott össze voltak ömlesztve a csavarok, és bizony volt olyan, ahova el kellett gondolkoznom, hogy milyen csavar megy. Azóta szépen külön zacskókba vannak felcímkézve. Aztán most, hogy egybe van, jöhet a teszt. Megint csak ugyanaz a lemez. Aztán meglepetésemre semmi sem történik. Fel se pörgette a DVD-t. Egy párszor újra próbáltam. Aztán miközben itt nyomkodtam a házat, észrevettem, hogy felpörög a lemez.
Úgyhogy szétszedjük megint. Viszont ezúttal csak idáig kell szétszedni. Ugyanis az első csatlakozó volt az, amelyik nem érzékelt. De ezt mindjárt ki is mérjük, és megnézzük, hogy valóban így van-e. Úgyhogy elő a multiméterrel. Kontinuitás mód. Akkor kell sípolnia, hogyha a kapcsoló ugye összeérinti a két pontot, ergo be van nyomva. Na most ugye ennek elég pontosnak kéne lennie. Tehát amikor lenyomom, sípolnia kéne. 10-ből egyszer? Talán. És akkor is csak egy bizonyos ponton. Na most ez elég gyakori hiba ezeknél a PS2-knél. De ha magával a csatlakozóval nincs baj, csak koszos, akkor elég egyszerű a megoldás. Itt mutatom közelebbről is. Semmi nem történik, miközben lenyomom. Csak egy bizonyos ponton. Úgyhogy jöhet a jól bevált WD-40 specialista kontakttisztító spray. Szépen befújom a csatlakozót. Eláztatom amúgy benne, tehát hogy nem kíméltem. Itt azért rendesen át kell pucolni. És amikor már jól meg van fújva, akkor jól meg kell nyomkodni a gombot, hogy minden, ami reteg benne van, felszabaduljon. Kicsit kirázom belőle, kifújjam belőle, még egyszer átpucolom. Aztán megnézzük, hogy működik-e. Most miután kipucoltam, nézzük még egyszer a kontinuitással. És azonnal működik. Úgyhogy rakjuk is vissza a helyére, és nézzük meg, hogy ténylegesen olvas-e mindenféle külső behatás nélkül a PS2. Én közben gyorsan összeraktam a konzolt. Nagy nehezen megint összedugtam. Jöhet a szokásos Final 10 DVD. Természetesen nem tudom kiszedni, mert miért ne? És mindjárt kiderül, hogy olvas-e a DVD magától. De hallom is, hogy pörög a háttérbe, és elindult a játék, úgyhogy nem nyúltam hozzá a PS2-höz. Ezt megnézzük a kontrollert is, megvárjuk, amíg elindul a játék. És úgy tűnik, hogy ő is tökéletesen működik. A lézeren kívül a csatlakozó is rossz volt. Úgy, hogy szét volt szedve, ugye és én tartottam lenyomva, és persze működött, de amint visszakerült a ház, kiderült, hogy a csatlakozó maga rossz volt. Vagyis hát a kapcsoló maga rossz volt. De ezennel ő is készen van. Úgyhogy szépen leszedem róla az előzetes diagnózist jelző maszkolóragasztót. Imádom a maszkolóragasztót. És felírjuk, hogy a 2-es számú PS2 is
javítva lett. Ismét eltelt 2 hét. Próbáltam mi hamarabb megcsinálni ezt a videót is, de a háttérben másik projektek is futnak. Így jött ki. Mindeközben megmutatnám, hogy mivel készültem még, és hogy mik lesznek a következő részekben. Rendeltem 3 darab PS3-at, mind a 3 Yellow Light of Death hibával, és közben nézőktől is kaptam egy csomó hardvert. Itt kaptam egy Switch Lite-ot, kaptam egy Nintendo DS XL-t, rendeltem 2 Nintendo DS Lite-ot, továbbá kaptam egy MacBookot és egy MacBook Air-t javításra. Az utóbbinak mutatom is, hogy az alaplapja kint van, ugyanis én ezzel már lassan 2 hete szintén videózok a PS2 mellett, ezt hozzá kell, hogy tegyem. Ez egy kicsikét hosszadalmasabb videó lesz. Elég nagy kihívás maga az a MacBook. Az Airnek még neki se tudtam állni. És most elnézést még egyszer azoktól, akik elküldték nekem a hardveréket. Ezt említettem is az e-mailezésben, hogy valószínűleg ez egy darabig el fog tartani. A másik pedig, hogy ugye az előző videóban sorsoltuk őt, viszont Tomi a nagytesó, aki megnyerte a sorsolást, lemondott a kártyáról. Úgyhogy a következő videóban, és remélhetőleg karácsonyi ajándékként ezt valaki megkaphatja. Ugyanazt kérném, mint az előzőben is, hogy kisorsolhassuk igazságosan. Legyél feliratkozva rám, lájkold be a videót és írj egy kommentet. A sorsolás után pedig fel fogom veled venni a kapcsolatot kommentben, aztán vagy e-mailen, vagy Discordon beszélünk, és eljutatom hozzád a videokártyát. Bárki is nyeri meg. Remélem, hogy most tényleg oda kerül valakihez. Tomi a nagytesónak pedig még egyszer nagyon köszönöm, hogy úgymond felajánlotta újra a videokártyát, ugyanis jelezte, hogy neki nincs rá szüksége, így remélhetőleg valakihez fog kerülni, akinek tényleg szüksége van rá, és tudja használni. Úgyhogy remélhetőleg a következő videóban is találkozunk. Szerintem a PS3-akkal fogjuk folytatni, de ez megint csak a postán múlik. Addig is köszönöm, hogy velem tartottatok, és találkozunk a következő részben is. Sziasztok!